Franyó král, Janó, liba pásztor és kapitány. A nap felszökött a hegyek fölé, és lenézett a faluba. Vajon mit csinál Janó? Janó volt a községi liba pásztor. Éppen megállt a falu végén, és teli torokból nagyot kiáltott. Erezd ki a libákat, gazdasszony, és főz jó galuskát vacsorára. A libák ismerték már a hangját, egymás hegyén hátán törekedtek ki az udvarokból az utcára, és vidáman gágogták. Jó reggelt, Jankó! Jó reggelt! Beörülünk, hogy megint eljöttél értünk. Megyünk is! Megyünk már! Janó büszkén lépdelt a falkája után. Büszkén lépdelt egyik kunyhótól a másikig, és mindenhova bekiáltott. Erezd ki a libákat, gazdasszony! 8 éves volt csak, az üstöke kócos, lába mesztelen és szúrtos. Nadrágja csupajuk, ő azonban a mesék öreg királyának érezte magát, aki előtt hatalmas hadsereg menetel. Így ért el az urasági házig. A szolgáló éppen akkor eresztette ki a libákat az ólból. A véngónár tolakodott előre, az a gónár, amelyik minduntalan rácsimpaszkodott Janó szakadozott nadrágjára, és tépte, cibálta, hogy szinte már csak a foszlányok maradtak belőle. Most is igyekezett, hogy így köszöntse Janót. A kapunál futott már, amikor a kertből egyszerre ott termett Igor, és ostorával fejbe suhintotta. Az ostor rátekeredett a gónár nyakára, Igor húzta, vonta az ostort, s a boldogtalan állat rémülten vergődött a sárban. Janó haragra lobbant. Szerette a véngónárt, a vásott úri gyerek Igort pedig ki nem állhatta, mert mindig gúnytűzött a szegénységéből. Mit vétett neked az a gónár? Hagyod békén? Neked meg mi között hozzá? A tiéd talán? A mi gónárunk ez, hogy tud, te ágról szakadt. Úri csemete! Koldus! Rikoltotta Igor, és Janóra emelte az ostorát. De Janó nem hagyta magát. Odaugrott Igorhoz, kicsavarta kezéből az ostort, és beledobta a sárba. És bizonyosan jól ellátta volna a baját, ha nincs ott Igor anyja, s nem siet a fia segítségére. Janó elszelelt. Csak a nyelvét öltötte még ki Igorra, és fenyegetően rázta feléje az öklét. Várj csak, te úri kölyök, megmutatom én még neked! És már hűlt helye volt. Az alvégen várták Janót a barátai. Szomszédai voltak valamennyien, együtt nőttek fel a szűk kis utcában, ahol szüleik viskójáltak. Mezítlábasok, mint ő koldusok, mint ő szúrtosok, mint ő. Ettől egyik szegények, akár a templom egere. Amikor Janó az alvégre ért a liba falkájával, hangosan oda kiáltotta a barátainak. Fiúk, gyertek ki ma is a legelőre, fogunk játszani. Jöttek is a fiúk. Ott volt Milán, Ondrej, Misó, Jurko, Martin, meg a többiek. Megélénkült a legelő. A libák szerte szélettek, a réten, olyan volt a mező, mintha nagy fehér virágok nyíltak volna ki rajta. Nevetett a nap, énekeltek a madarak, a szellő kedves mesét csuttogott. A fiúk nem henyéltek. Egy-kettőre megszólaltak a sípok, a patakparton parányi vízi malom kerepelt, apró csónakok meg tutajok ringatóztak a vízen. A kis molnárok és tutajosok jókedvűen ugrántoztak a parton, nem lógatták a lábukat hiába. Csak Misó békétlenkedett. Hej, fiúk, kitalálhatnánk már egyszer valami más mulatságot. Neked semmi se jó, mindig csak okoskodsz, mondta Milán. Hát mit akarnál játszani? Kérdezte Ondrej. Tudjátok mit? Így Misó. Játszunk betyárosdit. Tegnap este nagyapó mesélt a betyárokról, s nekem bizony igen tetszett, amit mondott. A betyárok egytől egyik derék férfiak voltak. Szerették a szegényeket, s a gonosz urakat pedig megbüntették. Amit elvettek az uraktól, azt a szegényeknek adták. Ha gazdag urral találkoztak, oda kiáltották neki. Állj, Istennek a lelked, nekünk a pénzed! Azzal már emelték is a pisztolyt, forgatták a fokost. Bezzeg féltek tőlük az uraságok. Hely, ez kellene annak a kényes boguskölyöknek is, rikkantott fel Janó. Ez bizony. Nagy kedvel elkezdték az újfajta játékot. Mindegyikük tudott valamit a betyárokról, mind beleadta az eszét. Válasszon kapitányt, amilyen Jánosik volt. Legyen a kapitány Janó? Nem úgy ám,
A kapitány az legyen, aki a legerősebb, mondta erre Jano. Összeakaszkodtak, megütköztek. Ha nem, hát így is Jano lett a kapitány. Most pedig mindenki készítsen magának fokost meg pisztolyt, parancsolta azután az újdonsült kapitány. A fiúk faragtak a bicskájukkal fafokost meg pisztolyt. Amikor elkészültek vele, tábortüzet raktak, és sorban átugrálták. Azután megtanulták a pásztortáncot is. Misó elkezdte, s rövidesen mind lelkesen járták és énekelték. Hoppla, ugorj magasra, de ki vigyáz anyáira? Vigyáznék én örömest, de a farkas elijeszt. Ha nem, cimborák, éhes vagyok, mint a farkas, panaszkodott Jurkó. Én is, magam is, hát még én. Csak hát mit tegyünk? Kérdezte Jano. Nekem bizony ma semmim sincsen, ebédre majd főtételt hoznak macóéktól. Jano ugyanis minden nap más-más háznál kosztolt, már ahol neveltek libát. Így hol jól lakott, hol nem. Néhol kenyeret meg szalonnát dugtak a tarisznyájába, másod bizony csak egy darab tegnapi lángost. De sok háznál nem kapott semmit sem. Ha volt valamije, megosztotta a barátaival, ha nem volt, maga is az éjkopot nyelte. Ma is üresen lefeggett a tarisznyája. Ha nem koplalni ez egyszer, semmi kedve sem volt. Hirtelen eszébe jutott, hogy a patakon túl, a nagy urasági táblán érik már a krumpli. Szaporán kiadta hát a parancsot. Föl a fejjel, fiúk, sose féljetek! Amíg élünk, el nem veszünk. Utcu, a patakon túlra, krumpliért! Milan és Ondrej már ugrottak is át a vizen. Magukkal vitték Jano tarisznyáját. Ahogy a krumpli földre értek, lekuporodtak a sorok közé, és szépen oldalról betúrtak a gyökerek alá. Vigyáztak, nehogy kárt tegyenek a növényben. Amint kiszedték a kövér gumókat, a gyökeret nyomban újra beszórták földdel. A többi fiú közben nagy nyalábokban hordta a fát tűzre. Amikor Milan és Ondrej a teli tarisznyával visszatért, készen állt már egy nagy halomparázs. Most következett ám a vidám munka. A krumpli eltűnt a parázsban, mint valami mély verem fenekén. A fiók aztán körülölték a tüzet, várták, hogy megsüljön a krumpli. Amikor finom puha lett, elkezdődött a lakoma. Ettek, faltak a fiúk szorgalmasan, míg csak az összes krumpli el nem tűnt a gyomrukban. Egyszer csak újból eszükbe jutott Bogus úrfi. Egyikünk sem szerette ezt a kényes, fényes, ostorral hadonászó gorombaigort. Nem csoda, hiszen a kerítésük védelméből kigúnyolt mindenkit, s ha tehette, oda pattintott nekik az ostorával. Hanem az utcára, a fiúk közé nem merészkedett. Tudta jól, hogy nem vinné el szárazon. Cimborák, azt az úri kölyköt ide kéne csalogatnunk magunk közé, s jól el kéne páholnunk, hiszen betyárok volnánk vagy mi, a betyárok pedig megbüntették a gonosz urakat. Ki vállalkozik rá, hogy ide hozza? Kérdezte Jano, az ifjú kapitány. Bizony nehéz feladat ez, hanem hát a betyárok bátor legények voltak. A tulajdonházokból is elhurcolták az urakat, hogy megfenyítsék őket. Ezt kellene tenni Igorral is, aki naphosszat az urasági kertben ölgyeleg. Jurkó és Misó vállalkozott az útra. Velük egy ízben már szóba elegyedett Igor a kerítésen át, hiszen mennyit unatkozott, szomorkodott egyedül a kertben. Nem egyszer nézegetett vágyakozva a kerítés mögül ki az utcára, a falubeli gyerekek megszokott játszóterére. Hogy szeretett volna közéjük állni, amikor lovacskáztak, vagy szembekötősdit játszottak, hanem hát félt. Jurko meg Misó tehát elmegy az úrfiért, osztotta a parancsot Jano. Mi többiek pedig az alatt betyárt anyát építünk. A kaliba nőtt, mint a parancsolat. Az egyik fiú követ hordott, a másik agyagot ásott a patak partján, a harmadik rakta a falat, a negyedik a tetőnek való fát válogatta. Terültek, fordultak, s már állt is a csinos házikó. A fiúk jó mesterek voltak. Tudták, hogy épül a ház. Sima köveket raktak szépen sorban, megtapasztották agyaggal, majd újabb kősort illesztettek rá. Így folytatták a munkát mindaddig, amíg a kunyhóban nem csak ülni lehetett, hanem fel is állhattak. A tetőt ágakból készítették, és mohával befették. Mikor azután helyére került a fakéregajtó is, letelepedtek az új kalibába, és várták két barátjukat, meg Igort.
és lám azok sem vesztegették az időt hiába, leleményes fickók voltak, meg kell adni. Ahogy odaértek a faluba az urasági kerthez, lovacskázni kezdtek. Jurko volt a ló, Misó a kocsis. A szekér meg egy bot, amelynek egyik végét a ló, a másik végét a kocsis fogta. Így vágtattak nagy hűhóval, föl alá az urasági kert előtt, ahol a szépen kiöltözött Igor sétálgatott. Tüstént észrevette őket, s nem is maradt meg benne a csúfolódás. Né csak, miféle kocsis, hogy csak egy lova van, ostora meg semmilyen. Add kölcsön a tiedet. Nem én. De játszani szívesen játszanál velünk, mi? Hát, úgy sincs más lovatok. Be akarsz állni lónak? Beveszünk, ha kölcsön adod az ostorodat, és hozol vajas mézes kenyeret, meg egy sapkányit abból a szép cseresznyéből ott, arról a fáról. Igorra aznap a szokásosnál is jobban ránehezedett az egyedül lét, de szívesen kifutott volna az utcára, a gyerekek közé, és még tovább ki a mezőre, ahol éppen érik a kalász, a virágos rétre, ahol versenyt ugranak a szöcskék, a zúgó patakhoz, amelyben halak cikáznak, és fürödnek a gyerekek, vagy bárhová, csak el innen ebből a szörnyű magányból. Ezért nagyot ugrott örömében, amikor hívták a fiúk. Befutott a konyhába, kért az anyjától egy nagy darab vajas mézes kenyeret, mert, mint mondta, igen éhes. Teleszette a sapkáját cseresznyével, s már kint is termett az utcán a fiúk között. Az anyja észre se vette, mi történt, csak Fricó kutya ugrándozott mindenütt a gazdája nyomában. De én kocsis akarok lenni, nem ló. Jó, jó, lehetsz kocsis is. Jurko odaállt nyergesnek, Misó rudasnak, Igor megsuhogtatta az ostort, azzal utcu neki, vesd el magad. Elvágtattak a kert mellett, ki a faluból, a földekre, meg a rétre. A lovak repültek, száguldottak. Igornak szinte a lába se érte a földet. A szusz is kifogyott belőlük, mire a legelőre értek, az új betyártanya elé. Ott megálltak. A kalibából kitoldultak a betyárok. Nagy körben letelepedtek a házépítés után fennmaradt kövekre, és megkezdődött a törvénykezés. A megrettent Igor csak most vette észre, hogy a fiúk túljártak az eszén. Már-már szidalomra nyitotta a száját, szeretett volna közéjük csapni az ostorával, a szemükbe köpni. Ám idejében észbe kapott. Bizony, nincs itt a mama, aki megvédené. Jurko és Misó odaléptek Janó kapitány elé, és fennhangon jelentették. Kapitány, végrehajtottuk a parancsot. Igor itt van. Janó felemelkedett, beletörölte orrát az inge ujjába, és így szónokolt. Derék dolog, barátaim! Köszönöm, hogy ítélő székünk elé vezettétek ezt az úri csemetét. Örülök, hogy most végre leszámolhatunk vele. Hé, úrfi, miért gónyolósz te rajtam folyton? Miért csaptad meg ma reggel a gónárt? Miért húztád végig múltkor a csupasz lábamon? Kérdezte Ondrej. Mit követtem el ellened, hogy tegnap gúnyneveket kiabáltál utánam? Toldotta meg Milán. Így, most pedig jöjjön az ítélet, folytatta Janó. Először jól elnánspágolunk, azután felveszed az én rongyos nadrágomat, és vigyázol a libákra. Jaj neked, ha elbámészkodsz, és befutnak a szántóföldre. A fiúk erre elkapták a megszeppent Igort, lefogták, és istenesen elpáholták fűzfavesszőkkel, meg a tulajdon ostorával. Igor kiabált, rimánkodott, sírt, ígérgette, hogy megjavul, soha többé nem komiszkodik már, de hasztalan. A rámért büntetést ki kellett állnia. Végül még szép ruháját is levetették vele, s helyébe Janó szakadt nadrágját húzták rá. A szép ruhába Janó kapitány öltözött. A fiúk végül Igor kezébe nyomták a libaterelő fűzfavesszőt, és a porrójárt fiú kénytelen-kelletlen elindult a libák után. Nevették is a huncutok, hogy csak úgy rengett a hasuk a kacagástól. Igor pedig legeltetett. Egyszer csak néhány lót átment a patakon, hát utánuk eredt. A túlsó parton látta csak, hogy éppen az ő udvarukból valók csatangoltak így el. A vingónár vezette őket, az, amelyiket reggel megsuhintott. Igort elfogta a méreg. Megállj csak, fenyegette az állatot. Minden bajomnak te vagy az okozója, de most leszámolok veled. Frico, fogd meg! A kutya ugrott, elkapta a gónár nyakát, és jól megrázta.
A gónár vert egyet-kettőt a szárnyával, és kiment belőle a szusz. Hű, de megijedt erre Igor. Látva, hogy jól messzire került a fiúktól, nyakába szedte a lábát, és uzsgyi, menekült haza. Futott, futott, csak úgy repdestek körülötte a szakadt nadrág rojtjai. Hanem most már Janónak is inába szállt a bátorsága. Látta, hogy Igort utol nem éri, s tudta, hogy este, ha hazamegy, lesz nem ulas. Nem örült már a szép új ruhának sem. Mit is kezdjen vele? S amikor pajtásai odahozták a kimúlt véngónárt, majdnem sírva fakadt halott jó barátja teteme fölött. Bezzeg nem búsultak a fiúk. Letollazták a libát, feldarabolták, a patak vizében megmosták, s már sült is a nyárson a jóféle liba pecsenye. Vidám lakomát csaptak. Csupán Jana maradt szomorú. Félt, mi lesz mindebből. Félt az estétől. A fiúk vigasztalták, ahogy tudták. Végül aztán velük együtt ő is rázendített a tábortűz mellett a régi betyárnótára. Hely bojdosik a betyár, erdőt hegyet bejár. Jámbor volt az apám, csak én lettem betyár.